2014-ben ismertiteket meg a nagy közönség, viszont 2005-ig nyúlik vissza a Honey Beast-nek a története, akkor még Honey Bee voltatok, és utána lett Honey Beast, akkor kerültél te is be a zenekarba, tehát azért nem egy fiatal zenekarról van szó, hogyan tudjátok értékelni az elmúlt éveket, sikerült-e azt elérni, amit terveztetek? Abszolút sikerült szerintem elérni, és még szerintem nagyon sok van a zenekarban, és állandóan jön az új ihlet, dolgozunk folyamatosan, születnek az új dalok. Bencsi Kovács Zoltán a szerzőnk, ő azok írja a dalokat, és szerzi a zenét is egyben, és most pont egy olyan időszakot élünk egyébként, hogy így jön elő különböző vázlatokkal, szövegvázlatokkal, dallamokkal, úgyhogy ez tök izgi. Ha az elmúlt időszakra nézünk vissza, akkor szerintem nagyon hálásnak kell, hogy legyünk azért, ami velünk történt, mert gyakorlatilag belecsöppentünk hirtelen egy olyan szituációba, ami addig nem létezett. Tehát 2014 után egy olyan dolog történt a zenekarral, ami szinte felfoghatatlan. Elkezdtünk turnézni, ellátogattunk az ország minden egyes szegletére, és ma is nagyon érdekes az nekünk, illetve borzasztóan pozitív élmény, hogy kimegyünk a színpadra, és elhangzik egy-két olyan dal, amit még nem adtak a rádióba, vagy már, tehát hogy nem került bele abba a repertoárba, és tudják a szövegeket. Nem egy, nem két ember, hanem csomóan. Ez szerintem azon dolgok egyike, amiért a legjobban hálás lehet egy zenekar, meg egy szerző. Hogy éreztétek az elmúlt időszakban, hogyha 2014-ben nem a legnagyobb hőssel indultok a dalon, vagy mondjuk egyáltalán nem is pályázzátok meg ezt a verseny lehetőséget, akkor is ez lett volna az a sláger, amit elsőként megismer a közönség, és amiből beazonosítanak titeket? Csak személyes véleményt tudok mondani. Szerintem nem, mert a legnagyobb hős az egy nagyon nehéz témáról szól. Gyakorlatilag egy balul sikerült házasságot és egy szerelmi drámát vázol fel, egy stilizált történetbe egészen a megismerkedés pillanatától a kisklambókig. Ugye? És azt gondolom, hogy ha nem kap ez a dal ekkora média figyelmet, akkor a közönség sem fogja úgy megfejteni akarni, ami benne van. Így, hogy megkapta a figyelmet, és kikerült a központba ez a dal, meg a szöveg, meg a dallamvilág, ami szintén nem egyszerű. Felkeltette az emberek figyelmét, és elkezdtek érdeklődni, hogy vajon mi lehet ez. Szerintem a Honey Beast daloknak a sajátja az, hogy nagyon dús a szöveg, nagyon sok mindenről szól. Persze az egészet átszövi egy irónia, mert anélkül ugye nem lehet élni. A humor, ez egy eszencia az élethez, szerintem. Szóval a Honey Beast egyaránt jellemző, tehát Suzanne-ben, hogy maguk a dalok elég sok információt nyújtanak át, és hogyha megfigyeljük a slágereket, amik ma vannak, akkor nem mindegyikre jellemző az, hogy ilyen. Ha nem a legnagyobb hős, akkor mi lett volna szerinted az a slágeretek, amiről megismer a közönség? Nem tudom. Ezeket nem lehet tudni. Nem lehet tudni, hogy éppen mi lesz sikeres, vagy mely út vezet oda, hogy befusson egy zenekar. Általában dolgozni szoktak más zenekarok is, és akkor hirtelen jön a siker egy bizonyos munka után, de sose lehet előre tudni, hogy mi lesz az a dal. A hősben egyébként nagyon bíztunk. Death Metal zenekarnak voltál az énekesnője, rappeltél a Balkánfanatikban, és jazz énekesnőként végeztél. Aztán hogyan lehet ezt a rengeteg stílus, zenei stílust összeegyeztetni? Van-e kedvenced közülük? Kedvencem nincs, mindegyiket másért szeretem, és mindegyiket egyaránt. Szerintem, hogyha felvilágosultan nézzük ezt a dolgot, illetve kicsit távolról próbáljuk az egészet, akkor nem lehet úgy hozzáállni, hogy most van egy olyan műfaj, amit nem szeretek. Mindenben meg lehet találni a jót, mindenben meg lehet találni a nehezet. Nagyon sokat tanultam a rappelésből, ritmus, érzék, tempó, ilyesmi. Ugyanúgy nagyon sokat tanultam, amikor jazz éneket tanultam. Szóval mindenben van egy kis fogás, ami
ami különböző oldalról, más oldalról közelíti meg ezt az egészet, és mindent lehet szeretni, szerintem. Úgyhogy nekem, ami összehangolja ezeket a stílusokat, az, hogy tehát maga a zene, tehát az, hogy fejlődni szeretnék én is, borzasztó nyitottan próbálok hozzáállni, és ennyi, nyitottság. Szerintem ez a legjobb szó, ezt hangolja össze az egészet. Ugyanúgy, ahogy a fesztiválon megfér a jazz, nyilván kisebb mennyiségben, de megfér a rock and roll, és megférnek a modern pop zenei produkciók is. Nem csak a zenében vagy otthon, festesz is, és például a divatban is, ugyanis a fellépő ruháidat általában te álmodod meg. Mit jelent számodra az alkotás? Tehát ez milyen önkifejezési ez? Vagy ebben tudod leginkább kifejezni önmagadat? Vagy ezek hobbik, időeltöltés? Mit jelent ez számodra? Építész, agysebész, bérnök, matematikus, az nem akartam lenni, mert egyszerűen úgy éreztem, hogy az nekem nem. Viszont a ruhák azok érdekeltek, viszont a divat nem. Tehát mindig a saját kis külön világomat próbálom megálmodni a fellépő ruhákban, meg ami nekem jól áll, hat szerintem. Igen, ez kérdés, ez egy szubjektív dolog, mindenki gondoljon azt, amit szeretne. Szóval szeretek mindenbe egy kicsit belekóstolni, ami érdekel, és hogyha bizonyos dolgok nagyon érdekelnek, akkor megpróbálok helytállni bennük. Egyébként a ruhákban nagyon sokat segít nekem Schilling Kolos, és a legjobb barátnőm Lackó Lilla, aki tehát ő tényleg divattervező. Én csak álmodozok jobbra-balra, aztán alkotgatok, aztán hát, hogy sikerül valami normálisat is kihozni belőle, de hogyha nekem nem lenne ez a csapat, akkor valószínűleg egészen máshogy nézne ki a végeredmény. A festéssel egy kicsit más a helyzet, az mindig is jelen volt az életemben, a rajzolás, festés. Mindig imádtam egy kicsit visszavonulni abba a közegbe, abba a világba, amit ez jelent. Hogyha boldog vagyok, rajzolok. Ha ki akarok kapcsolódni, akkor szintén rajzolok. Mindig találok rá okot, hogy ezt csináljam, mert nekem ez egy olyan önkifejezés, ami egyszerűen muszáj, hogy csináljam. Azért most lassan vége a nyárnak, gondolom azért a fesztiválok ideje, koncertek ideje volt, főleg mióta ugye országos sikernek örvend a Honeybeast. A jövőben mit várhatunk a zenekartól, milyen tervek vannak kilátásban? Készül a negyedik lemez, nem hagyjuk abba a turnézást, illetve össze lesz egy nagyobb fellépésünk, amiről pont ennyit mondhatok el, hogy lesz egy nagyobb fellépésünk, de azért azt hozzáteszem, hogy Budapesten lesz. De tényleg pontosabb információt még nem. Remélhetőleg minél többen tudni fognak majd róla. És hát természetesen folytatódni fog a klubturné. Most bezárul a nyár, remélhetőleg még azért tart egy ideig, legalábbis a jó idő. Aztán pedig birtokba vesszük a klubokat. Mai koncerten mit várhat tőletek a Moson-Magyaróvári közönség, mivel készültetek? Készültünk az ismertebb dalokkal, slágerekkel, és most, hogy megérkezett a zenekar, lassan föl is pakoljuk a holmit, megtörténik a zenekarnak a hangbeállása, és remélhetőleg egy tök jó kis koncertet adunk.